Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma Maria Bögörl esetéről fogok nektek beszélni, és a videó forrásai mind mindig megtalálhatóak a leírásban. Megpróbáltam összeszedni minden információt, amit csak lehetett, de elég nehéz volt. Az eset hírhedt Németországban, és nagyon sok cikk beszél a történetről, és ilyenkor mindig nehéz eldönteni, hogy melyik forrás megbízható és melyik nem. Maria esetéről 3-szor is beszélnek ebben a német televíziós programban, a címet lehet látni a képernyőt, én csak Aktennek fogom nevezni. A programot 1967 óta sugározzák, megoldatlan esetekről beszélnek benne, és több mint 600 epizódja van eddig. Segítségük elengedhetetlen volt a rendőrségnek az évek során, bár vannak kritikusok is. Sokan úgy gondolják, hogy az esetek dramatizációja miatt színészekkel teremtik újra az eseményeket, néha tiszteletlen tud lenni. Ezek a kritikák nem tompították viszont a sorozat sikerét. Egy fontosabb forrás még ez a 2012-es interjú, melyben Maria 2 gyermeke beszél az újságírókkal. Aztán meg kell említeni, hogy a Tatort című német televíziós sorozat is készített egy epizódot Maria esetére inspirálva, ebben meg vannak változtatva a tények, és dramatizálva vannak az események, semmiképp sem egy dokumentumfilm vagy dokumentumsorozat típusú műsor. Meg lehet nézni, fenn van YouTube-on, a linket a leírásban megtalálhatjátok, de mondom, szinte semmi nem ugyanaz az egészben, csak az inspiráció, hogy mondjuk így. Maria Bögörl Németországban, Heidenheim városában, a Schneidheim kerületben élt férjével, Tomásszal. A párnak van 2 gyermek, akiknek nevét nem fogom megemlíteni, bár a forrásokban megtalálható. 2010-ben vagyunk, ekkora a gyerekek már nem éltek otthon, mindketten egyetemisták voltak. 55 éves Tomás a Kreissparkasse Bank Heidenheim ágának elnöke volt több mint 10 éve. 54 éves Maria gyógypedagógus volt. A család mindenki elmondása szerint boldog volt, a gyerekek még kiköltözés után is minden nap beszéltek szüleikkel, és gyakran jártak haza. Maria nagyon aktív volt a közösségben, szeretett teniszezni és kertészkedni. Bárcsak több mindent el tudnék nektek mondani a mai videó áldozatáról, mert sajnos az egész médiában csak az kering, ami történt vele, és ez szomorú, mert nem akarjuk, hogy így emlékezzenek rá az emberek, de igen, sajnos csak ennyit tudunk. 2010. május 12. szerda. Reggel Tomás elmegy dolgozni, majd nem sokkal később, 9:30 körül Maria beszél telefonon anyósával. Ezután több másik személlyel is beszél telefonon, többek között fiával. Ő elmondja, hogy elindult szülei házához, és marad itt majd pár napig, mert nincsenek órái az egyetemen. Ebben az időben Tomás épp Niederstotzingenbe ment egy munkatársával egy bankkal kapcsolatos ügyintézés miatt. 10:30 körül Maria felhív valakit, és ez az utolsó hívás, amit a házából tesz. A következő, amit biztosan tudunk, hogy Mariát 11:20 körül elrabolják a házából. Egyes számba fogok beszélni az elrablóról, de tartsátok észben, hogy lehet több személyről van szó. A feltételezések szerint az emberrabló bejutott a házba, majd a nappaliban egy dulakodás történhetett, ugyanis Maria egyik cipője a nappali padlóján, a másik a zongorán volt. A házából a garázsba mentek, és a család fekete Mercedesében vezettek el a helyszínről. Sok forrásban azt olvashatod, hogy megkötözték a nőt, de az igazság az, hogy megbilincselték, és később majd mutatok is képet ezekről a bilincsekről. Csak egy körülbelül ötletünk van, hogy mi történhetett pontosan, azt nem tudjuk, hogy hogyan jutott vagy jutottak be a házba. Mikor az emberrablás feltételezetten történt, akkora már Maria fia csupán pár kilométerre volt a család házától. 11:20 körül ért be a városba, és haza is vezetett. Otthon nem vett észre semmi furcsát, azt hitte, hogy a dulakodás nyomok valójában csak kicsi rendetlenség. 12:30 körül felpróbálta hívni anyját, de a telefon ki volt kapcsolva. Rögtön a hívás után apja hívta, és elmondta, hogy mi történt. Igen, a feltételezések szerint csak percekkel késte le a fiú az emberrablót. És hogy az apa honnan tudott az egészről, nem sokkal azután, hogy az egész megtörtént, férje kapott egy váltságdíjhívást, melyben 300 000 eurót követeltek tőle. Azt is elmondta az emberrabló, hogy pontosan milyen bankjegyekben kéri ezt. Ezt 2 óra alatt körülbelül 1 órára kellett elvinni egy megjelölt helyre, egy autópálya mentén lévő erdős részhez. A hívó sváb akcentussal beszélt, és egy adott ponton átadta Mariának a telefont, aki azt mondta, hogy veszélyben van. Azt is megjegyzi a személy, hogy Tomás ne hívja a rendőrséget. Közben 12:10 körül egy szemtanú látja Maria Mercedesét, az autót egy bőrcsekit viselő férfi vezeti, és úgy tűnik, hogy senki más nincs az autóban. Megtörténik a váltságdíjhívás, és az utasítások ellenére Tom felhívja a rendőrséget. A rendőrség egy része kereséseket hajtott végre a környéken, míg a másik része azon dolgozott, hogy sikeresen átadják a 300 000 eurót. Ekkor 2 képet kapunk a nyomozásról. A rendőrség szerint Tomás ragaszkodott hozzá, hogy ő gyűjtse össze a pénzt, ugye banknál dolgozott. Amúgy azt több forrás is említi, hogy Tomás munkatársai több bankhoz is elvezettek, hogy összegyűjtsék az összeget,
a megadott bankjegyekben. Tomás szerint ő nem mondott semmi hasonlót, hogy egyedül akarja összeszedni a pénzt, és nem ragaszkodott hozzá. A rendőrség valójában teljesen hasznavehetetlen volt, szinte semmit nem tudtak segíteni ebben, és ez így alakult. Az összeget egy szemetes zsákba teszik, és elviszik a megadott helyhez. A következőkben több dolgot el kell mondjak, nem vitték el időben a pénzt, mert nem tudták időben összegyűjteni. Nyilván a rendőrség Tomást hibáztatja az egész sikertelensége miatt, Tomás pedig a rendőrséget. Állítólag vagy 1,5 óra késéssel vitték el a pénzt. A pénz azért késett annyit, mert a helyi banknak nem volt megfelelő mennyiségű bankjegye, és kellett kérjenek más bankoktól, az meg nyilván több volt, mint az 1,5 óra, amennyi idejük volt. Amúgy az átadás helyét egy német zászló jelölte, ami rá volt kötve egy letört faágra, és bele volt szúrva a földbe az A7-es autópálya mentén. A véleményem következik, én személy szerint nem értem a rendőrség változatát. Ha Tomás azt mondta nekik, hogy össze tudja gyűjteni a pénzt, akkor csak hagyták, hogy megcsinálja. Nyilvánvaló, hogy ennyi pénzt 2 óra alatt szinte lehetetlen, még ha összeszedni, még ha bankba is dolgozol, hogy anyámat idézem, ha Tomás azt mondta volna a rendőrségnek, hogy ugorjanak le egy hídról, megtették volna. Szerintem az ő feladatuk lett volna, hogy kézbe vegyék az egészet, az ügyet, és nem értem, miért hibáztatják őt. Miután letette az összeget, Tomás visszament a házhoz, ahol 2 gyermeke is ott volt már, és várták, hogy az elrabló telefonáljon. Az emberrabló nem ment a váltságdíjért aznap, és másnap reggel a rendőrség elmondja a családnak, hogy az autópálya karbantartók véletlenül elvitték az acskót az éjszaka folyamán. A rendőrség tagadja, hogy ez történt volna, de a 2 bőgel gyerek mesélt erről egy 2012-es interjúban. 2 nappal később, vagyis május 14-én megtalálják Mária autóját a Neresheimi kolostor udvarán. A kocsi kulcs nem volt az autóban, a képernyőn lehet erről fotókat látni. A mobiltelefonját is megtalálták valahol az erdős résznél, ahova a váltságdíjat kellett vinni. Nem tudjuk pontosan hol találták meg, de annyit tudunk, hogy szándékosan össze lett törve. A következőkben egy 60 nyomozóból álló speciális alakulat jön létre, aminek Soko Flagge speciális zászló a neve. Azért ez a név, mert a bűnöző ugye német zászlót használt. Ők újra veszik és megvizsgálják a tényeket, és megpróbálják kideríteni, hogy hol járt az autó és a telefon az eltűnés után. Eközben persze még 150 rendőr aktívan kereste Máriát. Amúgy a bőgel gyerekek azt is állították abban a 2012-es interjúban, hogy a rendőrség a helyszínelés és kereső munkája rendkívülien rossz volt. Csak 4 hónappal az elrablás után vizsgálták meg a garást, ahol a Mercedes volt. Arról is beszélnek, hogy egyszer elmondta nekik valaki, hogy látta édesanyjuk autóját egy sportpálya mentén. Ezt elmondták a rendőrségnek, de a rendőrtisztek azt mondták, hogy ha őket érdekli ez a szál, az a nyomozási szál, akkor nézzék meg saját maguk. Végül elment velük egy nyomozó, de az végig az autóban ült, vagy az autó mellett ült, és cigizett, nem segített nekik a keresésben. Május 19-én a család megjelent az Akten című műsor egyik epizódjában, és kérték az elrablót, hogy anyjuk épségben térjen vissza. Mária fia kezdte az egészet, és idézem, könyörgünk, hogy vessen véget a helyzetnek, amely mindannyiunk számára oly gyötrelmes. Kérjük, tudassa velünk, hol van anyánk. Mária lánya folytatta, és ő kérte az emberrablókat, hogy adjanak jelet, hívjanak, írjanak e-mailt vagy levelet. Tomás fejezte be, és azt mondta, hogy az ön emberiségéhez fordulok. Az epizód után sokan kritizálták a családot, mert véleményük szerint viselkedésük furcsa volt, és csak színészkedtek. A 2012-es interjúban a gyerekek elmesélik, hogy csak azt mondták a kamera előtt, amit a rendőrség mondott neki. Ezek nem az ő szavaik voltak, és az egész nagyon megalázó és traumatikus volt számukra ebben a nagyon nehéz időben. Június 3-án egy erdőben, Niedheim közelében megtalálják Mária maradványait. Többször leszúrták, a rendőrség szerint nem sokkal az elrablása után hunyt el. Egyes források szerint erre a következtetésre 2 évig kellett várni, mert a rendőrség nem vizsgálta meg az áldozat gyomrának tartalmát, és ezért sokáig nem tudták a halál idejét. Mária fia azt nyilatkozta később, hogy a rendőrség nem mondta el nekik, hogy megtalálták anyjuk testét, egy újságból kellett megtudnia. A család ezután nem volt hajlandó átadni a rendőrségnek a könyvet, amelyben a részvétnyilvánítások voltak. Erre azért lett volna szükség, mert lehet, hogy az elkövető írt bele valamit, de ha az előbbiek igazak, hogy el sem mondták nekik, hogy anyjuk meghalt, akkor nem csodálkozom, hogy miért nem adták át ezt a könyvet. Az emberrablótól származó DNS-t találtak, vagy itt a helyszínen, vagy pedig Mária autójánban, vagy mindkettőben. A források szerintem okkal nem pontosak, hogy hol találták ezt meg. A rendőrség meg akarja valószínűleg tartani ezt az információt magának.
Mai napig nem találták meg a férfit, akiéhez a DNS. 2010 ősze is eljön, és a rendőrség még nem adta fel a nyomozást, főleg a családnak néznek utána, először csak Tomást gyanúsították, de aztán utána néztek mindkét gyermeknek is. A következő részlet számomra kicsit ködös, mert furcsán van írva a forrásokban, de egy adott pillanatban úgy gondolták, hogy a Bögel fiúnak és a lány testvérének, a partnerének köze volt az egészhez. Találtak valami furcsa hívást az egyiknek a telefonján, és biztosak voltak benne, hogy az emberrablót hívták fel, és ez volt az a hívás, melyben megbeszélték a részleteket. Később kiderül, hogy egy szolgáltatói hiba miatt jelentek meg ezek a hívások, és semmi közük nem volt az egészhez. Legalábbis ezen a téren. 2011, az év elején olyan pletykák kezdtek terjengeni, miszerint Tomásnak volt egy szeretője, és született egy ikerpárja a szeretőtől. Tomás tagadta ezt végig, de túl késő volt, mert elterjedt a pletyka. Az igazság az volt, hogy depressziós lett, és kezelésekre járt. A munkáját is elvesztette közben, mert a tragédia után nem tudott időben visszamenni dolgozni, és ugye szükségük volt CEO-ra, és ezért elvesztette a munkáját. Július 11-én Tomás öngyilkos lesz. Ma már a rendőrség azt mondja, hogy részben az ő hibájuk az egész. Akkor a férfi halála után átkutatták a házát, és nagyon sok mindent elvittek. Ő nem hagyott maga után semmilyen levelet, és haláláig állította, hogy ártatlan. 2012-ben az Akten szeptemberi epizódjában újra veszik Mária ügyét. Érdekes részleteket tudunk meg. Máriát megbilincselve találták meg a nyomozók, és segítséget kértek a bilincs azonosításában. A képernyőn lehet ezt látni. A gyilkossághoz használt késről is beszéltek, elmondják, hogy egy ehhez hasonló konyhai kés lehetett. Ahol megtalálták Mária autóját a kolostor udvarán, nem messze az autótól egy fánál több cigarettacsikk is volt. Ez nem a gyilkosé, de szeretnék, ha az a láncdohányos személy felvenné velük a kapcsolatot, aki aznap ott volt. A cigicsikkek mennyisége szerint több órát is állhatott ott, és láthatta, amikor az autót leparkolja a gyilkos. Azt is elmondják, hogy Máriát szerintük egy ideje már megfigyelték, egy kicsi fehér Heidenheim rendszámú autót kerestek abban az időben ezzel kapcsolatban. Aztán elmondták, hogy a zászló egy fadarabra volt kötve, és a nyomozók megtalálták a fát, ahonnan ez származott, bár sokat nem segített. Nem tudom, ha megtaláltak-e bárkit is ezek közül, a szemét, aki cigizett, vagy a kicsi fehér autót. Erről nem voltak újdonságok az évek során, de elmondom, beleteszem ide, hogy még tudjatok róla. A műsor levetítése után egy férfi hónapokig félrevezette a rendőrséget, jutalompénzt is kapott, de végül 2 év felfüggesztett börtönbüntetésre ítélték, mert minden, amit mondott, hazugság volt. Több részletünk erről a férfiról nincs. 2014. februárjában 3000 férfi teljesen önkéntesen nyálmintát adott a nyomozóknak, hogy összehasonlítsák azzal a DNS-sel, amit a helyszínen találtak. Augusztusban 500 férfitől vettek újabb DNS mintát, de ez sem vezetett sehova, legalábbis azok alapján, amit olvashattunk. 2017-ben újabb Akten epizódban szerepel Mária esete, immár publikálnak egy fantomképet egy férfiról, valamint egy hangfelvételt is róla. 2 fiatal férfi sétált Hagen város utcáin, mikor odament hozzájuk egy részeg férfi, és arról beszélt, hogy ő ölte meg Máriát. A 2 férfi gyorsan előkapta a telefonját, és hangfelvételt készítettek az egészről. Később személyleírást is adtak, és ez alapján készült a fantomkép. A műsor miatt hamar be is azonosítják a férfit, de aztán elengedik, mikor kiderül, hogy a DNS nem egyezett meg azzal, amit az ekkor már úgy mondják, hogy autóban találtak. 2023-ra térünk át, végül pedig augusztusban bejelentik, hogy a nyomozást ideiglenesen felfüggesztik, szóval jelenleg senki nem nyomoz az esettel kapcsolatban, de ha vannak új tippek, ha vannak új nyomok, akkor újra kezdik. Ki lehet az emberrabló? Sokan mai napig Mária férjét, Tomást, vagy pedig a gyerekeket gyanúsítják. Soha semmilyen, még közvetett bizonyítékot sem mutatott fel senki, hogy ez lenne a helyzet. Tomás biztosan munkatársaival volt aznap reggel, a gyerekek pedig az egyetemen, ugye a fia volt az, aki visszafele vezetett. Egy emberrablásokkal foglalkozó szakértő kifejtette, hogy az elkövető nagy valószínűséggel a környékről érkezett, egyedül és nem tervezetten cselekedett. Hogy miért gondolták ezt? A követelt váltságdíj viszonylag alacsony volt, az elkövető gyorsan pénzhez akart jutni, és nem járt el szakszerűen. Hozzá szeretném tenni, hogy nagyon furcsa, hogy Mária Mercedesét használták ahhoz, hogy elvezessenek a helyszínről. Mit csinált volna az emberrabló, ha nincs egy autó a házban, akkor mivel mentek volna el? Úgy készülni az emberrablásra, hogy a menekülési útvonalad és taktikád nem biztos, vagy rendkívül amatőr, vagy pedig elég sok mindent tudott a nőről, hogy biztos legyen benne, hogy ott lesz ez az autó. Az is furcsa, hogy ott hagyták az autót, ahol a kolostor környéke aznap, ha nem is tele volt turistákkal, de sokan voltak itt meglátogatni a helyet,
A kolostornál nem szabad parkolni, de a helyiek tudták, hogy ezt valójában senki nem ellenőrzi. Szóval olyan szempontból nagyon rossz hely, hogy bárki megláthat, mert sokan járnak ide. Viszont olyan szempontból jó, hogy egy parkolt autót nem kifejezetten vesz észre senki. Az évek során sokan állították, hogy ők vagy egy ismerősük rabolta el Mariát, de mindről kiderült, hogy hamis volt. Ennyit tudok nektek elmondani Maria elrablásáról és gyilkosságáról. Nyilván őszinte részvétem szeretném kifejezni a családnak Maria és Tomás elvesztése miatt. Ha bárki bármit tud Maria gyilkosságáról, vegye fel a kapcsolatot a helyi hatóságokkal, az elérhetőséget lehet látni a képernyőn. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok a videót. Remélem visszajöttök a következőre, és már ki is választottam a témát, nem sokára elkezdem utána nézni, és aztán posztolom is nektek. De igen, köszönöm, hogy itt voltatok, mint mindig vigyázzatok magatokra, legyetek jók, és találkozunk később. Sziasztok!